Puskás Zoltán és Sebők Zsolt egymással szemben. Sebőknek voltak már óriási gratúrjai, és van még egy! Aztán itt Piszóga, egy gól! Hát ez hihetetlen! Ez hihetetlen! Gyurica! Ez nem igaz! For anden gang skåede jo til 1-0. Og se om Hoffmann hugger den nu. Han har gået til den rigtige side begge gange indtil nu. De spiller den kort til. Nej!